A hatékonyságod a kapu előtt, az pedig a 6. legjobb, többek között egy valami Viahírjevát is megelőzöl ebben a mutatóban. Ezek egész imponáló egész számok. szép számok, igen. Mit Hát szólsz hozzá? sok hétméteres van közötte, szóval igazából azt is be kell lőni. Sziasztok, ez a Piros-Fehér Podcast második évadának 17. adása. Vendégem Töffner Alexandra. Szia, köszöntelek nálunk. Szia! Az aktualitása pedig a műsornak az, hogy egy remek hírrel gazdagodtunk ismét. Te is hosszabbítottál a klubba, méghozzá 2 évet írtál alá. Hogy történt ez, elmeséled? Hát igazából én is szerettem volna maradni a klubnál, és a klubnak is ez volt az érdeke, szóval örömmel hosszabbítottam meg 2 évvel a szerződésemet, úgy érzem, hogy jó helyen vagyok, szóval minden jó. Hogy működik ez, hogy a klub keres téged, vagy te jelzed, hogy nem lenne baj, ha hosszabbítanánk valamilyen úton, módon? Nálam úgy működött, hogy a klub kereste meg a menedzseremet, és ő szólt nekem, hogy ezek a tervek, mit gondolok róla, és egyből rábólintottam, hogy persze természetesen, és a többi meg már csak a részletkérdés. Többi már történelem. Volt egyébként alternatíva a fejedben? Vagy te is úgy voltál ezzel, hogy ha a klub felajánlja, akkor egyértelmű, hogy itt maradsz? Úgy voltam vele, hogy szeretnék maradni, hiszen jól érzem magam. Voltak más megkeresések is, ez nem titok, de mégis a Loki mellett döntöttem. Akkor nem volt olyan jó ajánlat máshonnan, vagy nem volt ennyire szimpatikus csapat, mint a miénk? Én inkább a második, hogy nem volt olyan B-választ, jelöljük meg. Igen. Hát több külföldi ajánlat volt, szóval úgy voltam vele, hogy én jó helyen vagyok itt Magyarországon. Úgy gondolom, hogy egy nagyon jó klubba vagyok, ahol minden profi, szóval nem érte volna megváltani. Főleg a média részleg abszolút profi. Igen, az teljesen top. Köszönjük szépen. Egyébként a külföld az nincs a terveid között? Vagy... De egy időben volt, hogy nagyon akartam menni, de most úgy voltam vele, hogyha stabil játékos leszek és stabil játékperccel rendelkezem, akkor nincs értelme váltani. Szakmailag mennyire jött be a Debrecen egyébként? Mit mondaná, hogyha belegondolunk abba, hogy innen lettél válogatott, nemzetközi kupákban szereplő játékos, bajnokok ligája játékos most már, bejött a várakozásod? Teljesen, mert nekem nem titkolt célom az volt, hogy nemzetközi kupában tudjam megmutatni magam, hiszen azért is érkeztem ide, és hogyha 2 éve valaki azt mondja, hogy BL-be fogok játszani, lehet kiröhögöm, de egész jól jött ez, hogy tavaly Európa Ligában tudtunk mérkőzéseket játszani, jó mérkőzéseket, és idén meg a BL-be szerintem egyelőre egész jól helytállunk. Mondhatjuk, igen. Nagy lépésekkel haladunk a továbbjutás felé. Ha már BL, kigyűjtöttem a statisztikádat, csak úgy jelezném, hogy a 10. vagy a góllövő listán a Bajnokok Ligájában, nem tudom, hogy mennyire vagy ezzel tisztában. Nem követem. És a hatékonyságod a kapu előtt, az pedig a 6. legjobb, többek között egy valami Viahírjevát is megelőzöl ebben a mutatóban, tehát ezek egész imponáló egész számok. szép számok, igen. Mit Hát szólsz hozzá? sok hétméteres van közötte, szóval igazából azt is be kell lőni, de igazából örülök neki, hogy ennyi lehetőséget kapok, és örülök, hogy használjuk a szélsőinket, mert azért ez nem minden csapatban van így. Hát igyekszem a legjobbamat nyújtani. Sokkal nehezebb a BL, mint mondjuk az Európa Liga volt tavaly? Igen, teljesen más, mert olyan játékosok ellen kell játszani, akit eddig a tévében néztünk, mert eddig az volt a hétvégi program, hogy hazamentél, na akkor megnézed a BL meccseket, hogy ki hol, és most ők vannak veled szembe, szóval mindenképpen más, de úgy gondolom, hogy jó is, mert az ilyen csapatok ellen, meg az ilyen játékosoktól lehet tanulni a legtöbbet. Mit érzel mondjuk tényleg saját magadon, egy az egyben, egy BL szintű védővel szemben, vagy mondjuk csapatról is beszélhetünk, ugye itt a gyorsindítás góloknál azért itt nyilván kevesebbszer tudjuk ezt elsütni, mint a bajnokságban. Sebességben miben van igazán különbség? Hát a legjobb az a sebesség, ami leginkább kiütközik, és azt gondolom, hogy ez a bajnoki meccsekről lehet látni, hogy a BL-be fele annyi lerohanás gólunk van, vagy gyorsindítás, és ez így teljesen kiütközik a kettő, de hát nekünk ez úgymond jól jött, mert a bajnokságba 1-2 ellenfelen át tudunk rohanni ezáltal, de ez a szerda-szombat ritmus szerintem nagyon jó, mert nem kell annyit edzeni, szóval... Nem te vagy az első, aki ezt mondja. Szerintem az a jó, hogyha meccs hátán van, sok időnk nincs készülni, de mégis az, hogy megvan a megfelelő regeneráció, pihenés, és akkor meccsből jönünk, nincs időnk gondolkozni, hogy mi volt 2 napja, mert az már a történelem, és igazából változtatni nem tudunk rajta, szóval csak megyünk tovább folyamatosan, és úgy gondolom, hogy jól megyünk, mert egy olyan ívet megyünk, szerintem, hogy folyamatosan felfele megy a csapat.
Érzed, hogy fáradnál? Mert azért ez a szerda-szombat itt most már folyamatosan, rengeteg meccset játszottatok, vagy úgy érzed, hogy rendesen felkészítettek benneteket, és nincs ezzel gond? Volt olyan időszak, amikor azt éreztem, de igazából ez csak ilyen 1-2 nap, hogy így azt érzem, hogy jó, akkor most kicsit sok volt, de akkor teljesen figyelünk a regenerációra, itt mindenki, vagy bárki, akinek szólunk, az segít nekünk ebben, szóval én úgy gondolom, hogy fel lettünk rendesen készítve, fizikálisan nyáron több kondi edzésünk volt, szóval ezzel mindenképp felvettük a versenyt, és én úgy gondolom, hogy jól állunk. Ha már itt a Bajnokok Ligájáról beszélünk, és mondtad, hogy érzed, hogy más, mint ugye egy bajnokit vagy egy Európa Ligát játszani, mit érzel magadon? Ugye azért is vágtunk ebbe bele, hogy majd fejlődtök ti is, csapatszinten is, egyénileg is, te érzed magadon, hogy mondjuk más játékos, jobb játékos lettél akár? Hát biztosan már, mint remélem. Mondjuk a számok azt mutatják. Remélem. Igazából pont ez, amit mondtam, hogy fizikálisan erősebbnek érzem magam, még mindig így én vagyok szerintem a csapatban a legkisebb, mint mindig, milyen mint mindenhol, hogy a leggyengébb. Az nekem mindig az volt, hogy tornasorban is utolsó, menj a végére, mert te vagy a legkisebb, legkönnyebb, de én úgy gondolom, hogy a gyorsaságomat ezt ki tudom használni, szóval ezzel tudok én előrébb lépni. Ha már itt a hetesek is szóba kerültek, azt is elmondom, mert ez is egy imponáló statisztika, 23-ból 21-et lőttél be a BL-ben, ez 91,3%, a legjobb mutató. Te lőtted a legtöbb hetes gólt, és neked van a legjobb mutatód. Már azok között, akik lőttek értelmezhető mennyiségű hetest, mert van, aki 6-ból 6-ot belőtt, de azért ilyen mennyiségnél ez szép. Áruld el a titkodat. Hát, vagy inkább ne áruld el. Inkább nem árulom el a kedvenc sarkomat, bár szerintem a világon már mindenki tudja, de igazából a hetessel én úgy kerültem össze, hogy még amikor Fehérváron játszottam, akkor még a Deli Rita volt az edzőnk, és edzés végén mindig gyakoroltuk a heteseket, és 10 kör volt, ha kiestél egyből 100 fekvő, és így voltam, hogy gyerünk Töffner, szedd össze magad, 100 fekvőt nem tudsz megcsinálni. Ilyen egyszerű. Igen, és akkor mindig úgy volt, hogy ment az, és akkor egyszer csak mondta a Rita, hogy figyelj már, te egész jól lövöd a heteseket, és akkor mondtam, hogy hát igen, nem tudom, hogy hatékony, és mondta, hogy na, majd meccsen megnézzük, és igazából ott kerültem először oda, előtte úgy annyira nem volt ez, és akkor fokozatosan volt olyan, hogy olyan edzőnél, akinél nem voltam első számú, de a végén mégis én kerültem oda, itt meg teljesen, itt első edzőmeccsre a Zoli beküldött, az elsőt egyből ki is hagytam, így voltam óriási sok, hogy kösz szépen, hogy szóltál amúgy, mert nem mondta, hogy amúgy neked kéne menni, ültem szépen a kispadon, nézelődtem, és mondta, hogy Szasza, menjél. Azt így voltam, de a másodikról is oda küldött, az meg bement, szóval azzal teljesen egy teher lejött rólam, és hát igazából így nem mondom, hogy szeretem, mert szerintem nagyon nehéz, meg mindenki azt mondja, hogy csak oda kell állni és be kell lőni. Na, hajrá, csináld meg, hát én nem így vagyok vele. Ez is specialistának kell lenni valamilyen szinten. Ugye ez inkább ilyen stressz kérdés fejben. Igen, ugye, hogy mennyire parázol rá, vagy mennyire tudsz hívni. Hát meg, hogy adott nap mennyire vagyok ott fejben, mert én úgy gondolom, hogy ha fejben ott vagyok, akkor igazából teljesen rendben, hogyha nem, akkor meg kuka az egész, meg hát én egy 70 magas beáll elém, egy 2 méter magas kapus, hogy oké, és akkor most hol a hely, szóval szerintem nagyon nehéz, de jó, mert jó a felkészítőnk Kitti, hogy meg kell említenem Kittit, hogy sok videót küld róluk. De egyébként kielemzed alaposan a kapusokat, tehát rákészülsz. Igen, én nagyon sokat készülök a kapusokból, lehet, hogy már túl sokat is, és olyan is szokott lenni, hogy túl gondolom az egészet, hogy ő vajon ezt gondolja, akkor én mit gondolok, és így, na hát az a káosz. Amikor elkezdek gondolkozni a pályán, az a káosz nálam. Amikor ösztönből jön, az jobb, a jó. Ha ösztönösen cselekszel. És mondjuk az Ettingréből mennyire kellett készülnöd? Azt jól láttam, azt a jelenetet? Mert csak így félszemmel láttam, hogy az egyik hetesed után mutatta neked, hogy Szasza. Igen. Elvágom a torkát. Nekem Fehérváron volt csapattársam, és mi jóba voltunk igazából, és már meccs előtt mondta, hogy ügyes legyél, de azért ne annyira, és akkor fél időben jött, hogy második fél időben kinyírlak. Hát van, hajrá, lehet próbálkozni, de igen, jobb volt a kapcsolatom vele teljesen, szóval. Segít, hogy ismered? Mondjuk, mint csapattársként ebben a szituációban, hogy nem segít? Nem, mert lehet, teljesen túl lehet gondolni az egészet, hogy ő mit gondol, meg hogy vajon mit csinál, hogy, és nem, szerintem nem. Az jobb, ha nem tudod, hogy a kapus mit fog csinálni. Akkor ne gondolkodj, csak lőd be a hetest igazából. Igen. Ez a tuti üres fejjel menj oda.
Szélsőjáték, ugye említettük, hogy itt azért foglalkoztatva vagy, mondtad, hogy sebességben fejlődtél. Mit gondolsz most egyébként, hol tartasz a kvalitásaidat illetően? Van-e még benned plusz, vagy ugye nyilván az adataid alapján azt mondjuk, hogy BL szintű játékos vagy, eddig legalábbis. Hogy érzed saját magaddal kapcsolatban, milyen elvárásaid vannak még? Hát én mindenképp szeretnék még fejlődni, a védekezésem az hát mindig a testi adottságaimra fogom, hogy abban lehet még fejlődni, de hát amikor beáll mellém egy 2 méter magas beálló, azért meg kell vele küzdeni. Szóval az, meg idén azért szélről is nem úgy lövöm a helyzeteket, ahogy igazán szeretném, és ez nem tudom miért van igazából, de abban mindenképp előrébb kell mennem, hogy jobban értékesítsem a helyzeteimet, meg hát úgy gondolom, hogy egy játékos mindig van hova fejlődjön, szóval ez a célom nekem is, hogy lépésről lépésre fejlődjek. Ott is hasonlóan stratégia szélnél, hogy ösztönből lősz, vagy ott azért... Ott azért megvannak szerintem a kapusnak, hogy mi merre, és az, hát ez az, ami el szokott maradni, hogy van, ami ösztönből jön, és akkor azt szoktam mondani, hogy egy kidobósat játszok a kapussal, abban nagyon jó lennék. Igen, de azért be is lövöd, hál' Istennek, elég nagy százalékban, ezt is láttuk az előző statisztikában. Oké, egy picit kevésbé szakmai kérdések, 28-as mezben játszol, honnan jött ez a szám? Hát ez igazából csak annyi, hogy február 8-án van a szülinapom, és mindig a 8-as szám az mindig benne volt hát bárhol játszottam, mert először, nem is tudom, hogy volt, hogy talán játszottam 3-asba, és akkor 3-án tört el a kezem, aztán 5-ösbe, akkor 5-én tört be a fejem, és akkor azokat ezeket a számokat úgy kiszkippeltem, és akkor úgy ez jött, hogy a 8-as az mindenképp, és nagyon sok helyen a 8-as az foglalt, így 28 lett belőle, tehát ez már így hozzám nőtt. De ez működik. Igen, ez most már nem töltöd el semmiret már egy ideje le is kopogom, aztán a sérülések azok nem kerültek el, szóval. De azzal sincs gond, mióta nálunk vagy legalábbis. Nem, hál' Isten. Már 10 éves koromban mindenen túl vagyok, szóval most már nem jöhet semmi. Ugye a másik dolog, amit tudunk róla, hogy a szüleid rendszeresen itt vannak, eljönnek jó messziről is, hogy megnézzenek téged. Ez mennyit számít neked? Vagy mennyire érzékeled ezt akár meccs közben? Hogy hát igazából annyi, hogy meccs előtt odaintegetek nekik, hogy hello, de mondtam nekik, hogy hát nem kell minden meccsre, meg mutatja a tévé, ott még jó is, mert van ismétlés, de hát ők lelkesek. De ők igazából minden sportot néznek a tévébe, szóval, vagy minden kézilabdát megnéznek, de amúgy szeretem, hogy itt vannak, mert tudom, egy kis biztonságérzet, meg így legalább tudok velük időt tölteni, mert ilyenkor meccs után mindig nálam maradnak, és akkor kis minőségi időt is tudunk együtt tölteni, nem csak az, hogy meccsen hello, meg puszi, de jó, igen, nagyon szeretem. Ilyen családcentrikus vagy egyébként? Tehát szokott hiányozni az otthon, az anyai ház? Hát az úgy annyira úgy nem mondom, hogy hiányzik, mert én inkább a magamnak való vagyok, hogy én egyedül szeretek inkább a legjobban lenni, de jó, hogy itt vannak. És hogy állsz Debrecennel? Most már ugye még 2 évet itt kell, hogy tölts, kényszerből. Mennyire szoktad meg ezt a várost? Mennyire laktad be? Hogy érzed magad itt? Teljesen jó, szerintem jó, mert a belvárosban ott mindig lehet valamit csinálni, és a lányokkal mindig megyünk vagy reggelizni, vagy beülni csak egy kávéra, szóval szerintem ebből a szempontból teljesen élhető város, és szeretem is. A legnagyobb problémám az, hogy nincs túl sok zöld terület, hogy kutyát sétáltassunk, mert a nagy erdőn kívül úgy más nincs. És hát a belvárosban nehéz találni. Igen, és mindig így többen összemegyünk kutyások napközben, meccs előtt mondjuk ez már rituálé, hogy minden meccs előtti délelőtt akkor lefárasztjuk a kutyákat, hogy akkor utána ők alszanak, míg mi meccsen vagyunk, és nekünk az a napi átmozgató meccs előtt, hogy ott egy 2-3 órát mi kín vagyunk mindig. Azt megmondod nekem, hogy ez honnan jön nektek? Ugye a csapatból is rengeteg játékosnak van kutyája, tehát hogy ez... Hát ez egy jó kérdés. Igazából jó, hogy tehát van. Miért nem macska, nem tudom, miért nem aranyhal, tehát mindenki. Hát ez a legnehezebb, mert valahova kell tenni mindig, ha elmegyünk meccsre. De amúgy jó dolog már, hogyha hazamegyek feszülten vagy fáradtan, akkor teljesen boldog leszek, meg hát az, hogy órákat tudok vele sétálni a városba, azzal is szellőztetem a fejem, az kell. Mi a helyzet kutyapanzióval? Már csak az is a dokumentálás kedvéért, hogy lássa az ügyvezető is, hogy valamit megígért nektek. Nagyon nagy szükségünk van. Ahogy mondtad, hogy sok kutya van, és hogy hát valahova kell őket tenni, amikor elmegyünk ilyen többnapos túrára, szóval szükségünk van rá mindenképp. Igen, mi nagyon várjuk. Milyen a csapat? Ugye gondolom, hogy a döntésedben azért az is közrejátszik. Ugye mondtad, egyrészt szakmai szempontból jó helyen vagy, jól érzed magad. Ez a csapat most viszont tényleg úgy tűnik, hogy
jó közösség is. Tehát igen, én úgy gondolom, most nagyon egyben vagyunk, hogy most teljesen azt érzem, hogy nincs olyan, hogy klikkesedés vagy kihúzás, semmilyet nem érzek, és meg lehet beszélni a másikkal, és ha van valami problémám, ha felrúgom edzésen, akkor utána oda megyek, hogy bocs, sem sértődik meg, mert benne van ez, és szerintem ez nagyon jó. És benne vagy, felrúgod edzésen? Benne, persze. Már ha fociztok, nem? Nem focizunk sajnos. Kézilabda közben? Simán benne, mi mindenre képesek, hogy főleg én a szerencsések közé tartozok, minden edzésen borul egyet. Az jó. Van-e, ugye neked, ha jól tudom, Jovi szobatársad, állandó szobatársad, hogy jött ez, hogy alakult ez ki, hogy pont ő lett? Igazából 5 tavaly ugye jött hozzánk, és ott már hirtelen jóba lettünk, aztán itt hagyott minket, mert ugye, hogy megsérült, de folyamatosan tartottam vele a kapcsolatot, hogy van, mint van, hogy várjuk vissza, aztán így igazából így kialakult az egész, hogy folyamatosan kontaktban voltunk, mindig érdeklődtünk egymás iránt, hogy mint, aztán így lett ez az egész. Rendben vagytok egymással persze, ezek szerint. De gondolom, hogy nincs is olyan a csapatban, aki kilógna ilyen szempontból. Nem, tehát tényleg a közösségről nem. beszélünk. Nem gondolom. Kik a hangadók egyébként az öltözőben? Elárulod nekünk? Most áruljak el kulisszatitkokat. Hát nem tudom, mennyire fér bele, tehát rád bízom. Ha azt mondod, hogy ez nem fér bele, akkor... Hát igazából a Tóbizi Petrát tudnám kiemelni, mert ő imád a középpontban lenni, hogy ilyen embert nem sokat ismerek, de úgy változó, mert azért van egy jó pár nagy hangú játékosunk, szóval a Simon megmondta, hogy említsen meg mindenki. De a Timo az nekem a személyes kedvencem, mert amikor elesik edzésen vagy meccsen, akkor csak annyit lát, hogy én fogom a fejem és röhögök, mert hát igen. Kicsit nagyokat tud esni, szóval. Hát mondjuk neki nem nehéz nagyot esni, mert magasról esik. Igen, és mindig egyből rám néz, hogy vajon láttad? Igen, láttam, mindent észreveszek, szóval. De úgy tényleg változó, hogy éppen ki van jó formában, szerintem ez is amúgy sokat, meg hogyha valaki éppen lent van a békasegge alatt, akkor fel tudjuk húzni, szóval szerintem teljesen jók vagyunk, jó a csapategységünk. Van ilyen ügyeletes mókamester, aki mondjuk tényleg, hogyha ilyen van, akkor segít? Hát a Tóvízi Petrát mondanám, hogy őt sajnálom Pipi, hogy kiemellek, de ő inkább szerintem ő a legnagyobb felelős a hangulatért. Na, oké, szerintem kell egy ilyen is a csapatba. Készültem egy kis játékkal számodra, és ugye ez már hagyomány a műsorban, ez vagy az játék. Az első kérdés indokolatlan, kutya vagy macska. Hát akkor macska legyen. Akkor legyen macska. De miért nem macska? Nem tudom, anyukámnak van egy macskája, és nagyon rosszba vagyunk. Úristen, hát van, hogy emeletes házban lakunk, és hogy elmegyek mellette a lépcsőn, akkor rám morog, meg rám fúj, és úgy vagyok, hogy érzi rajtad, hogy menj innen, igen, biztos. Meg érzi, hogy utálom. Mert mindenkit utál a családba, csak anyát szereti, mindenki másra ráugrik, meg karmolja, szóval nem, a macska az nem. Hagyjuk a macskát. Nem az én világom. Vasalás vagy takarítás? Hú, én mindkettőt szeretek. Ugye jól emlékszem, hogy te ilyen rendmániás vagy. Igen, én nagyon rendmániás vagyok. Igen. Ez mennyire beteges? Hogy érzed? Saját magad hogy értékelnéd? Minden nap porszívózom. Tényleg? Minden nap. Hát ugye a kutyaszőr miatt is, de amúgy nincs is, mert csak beképzelem. De hogyha sétából feljövünk, akkor ott a bejáratnál gyorsan felporszívozok, feltörlök. De vasalni meg imádok, bármit még a törölközőket is kivasalom. És ettől ki vannak a lányok, hogy én mindent is, szóval nekem mindkettő. Tehát szereted a házi munkát ezek szerint. És mondjuk, hogyha a vendég érkezik, akkor mennyire vagy szigorú, ha nem veszi le a cipőjét időben? Azzal nem foglalkozok, mindig mondom neki, hogy nyugodtan hagyd, mindig azt mondom, hogy nincs rend, szóval nyugodtan, és hogy hagyd magadon, majd utána úgyis feltakarítok, szóval nekem ez nagyon nagy betegségem. És mondjuk ez mennyire? Tehát én ismerek olyat, van olyan ismerősöm, akinek mondjuk a távirányítónak párhuzamosan kell állni, és a tévére merőlegesen az asztalon. Ez azért annyira nem, de viszont ha megyek este aludni, akkor megvan a helye, hogy hova kell lerakni. És ha nem ott van, akkor kimegyek, addig nem tudok lefeküdni, ameddig minden nem úgy van, ahogy én gondolom. Nem tudok aludni, meg kattog az agyam, jó, még ezt nem csináltam, meg azt nem csináltam, meg, és szörnyű. Szóval egy részből ez nagyon rossz. És mondjuk ez a precizitás, fogalmazunk így, tehát nem betegség, hanem precizitás, ez a kézilabdában mennyire jelenik meg? Mondjuk azt mondtad, hogy alaposan felkészülsz, de mondjuk az edzésre készülés,
Hát előzetesen ott ilyen is babonáit, igazából. tehát edzés után összehajtogatod a ruhát, tehát ott is... Nem csak megvan, hogy milyen sorrendben rakok el, mit csinálok. Aha. Szóval ott is megvan sajnos. Igen. És a többiek mit szólnak hozzá? Hát már hozzászoktak. Kaja, Big Mac vagy McChicken? Ez itt a reklámhelye. Mennyire vagy gyors kajás? Nem nagyon vagyok gyors kajás, nem bírom. Inkább meg- egy jó sült krumplit ennék meg, és annyi, de úgy. Magában? Tehát a Igen. hús az úgy nem is nagyon? Annyira az nem. Nem. Szoknya vagy nadrág? Nadrág. Nadrág? Én meg a szoknya, képzelj már szoknyába. Hát én elképzelnék, nekem ezzel nincsen bajom, Nem. őszintén szóval. Nem? Nem tudom elképzelni, Nadrág. nem. Oké, nadrág. Mercedes vagy BMW? Hát a kocsikban annyira vagyok képbe, hogy tudom a színét, szóval Rózsaszín. igen, kb. Szóval nem tudok erről nyilatkozni. Ezek a külsőségek akkor nem is fontosak számomra. Nem, Tehát ugye ez ilyen egyáltalán. státuszszimbólumnak szokták ezeket a... Nem, ez- Mindegy, guruljon, Igen. vigyen el Igen, ápon menjen, mobilt. igen, Ez szimpatikus. Ez standard kérdésünk, minden lánynak feltesszük. Jóképű focista vagy intelligens üzletember? Egyik sem. Egyik sem. Ha nem. Nem, focistában már volt dolgom, szóval Igen? legyen akkor az Bocsánat. üzletemben. Még egyszer nem esek bele ugyanabba a hibába. Oké, akkor ebben maradunk. Hetes vagy zicser? Inkább zicser. Zicser? Mintha könnyebb lenne. Az Zolinak nem mutatjuk meg. És akkor, ha zicser. Hosszú felső vagy rövid alsó? Hosszú felső. Olimpiai részvétel a válogatottal, vagy BL Final Four a Lokival? Ez is fogós kérdés. Hát igazából mindkettőnek örülnék. Én is. De Legyen is. legyen is teszünk egy kivételt. Igen. BL gólkirályi cím, vagy bajnoki bronzérem? Bajnoki bronz. Egyértelmű, csapatsport. Igen. Szasza, köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm a Remélem, jól érezted lehetőséget. magad. Igen. Jó, örülök neki. Akkor várunk máskor is. Sok sikert nálunk, további 2 évben, vagy még hosszabb ideig, majd meglátjuk, és mindent bele majd a következő meccseken. Köszönöm. Köszi. Nektek pedig a figyelmet köszönjük, jövő héten is lesz piros-fehér, addig is hajrá Loki, sziasztok!